mindenkinek az az álma, a gyártóknak is az az álma, meg az alkotóknak is az az álma, hogy valamit hozzátegyen ahhoz a jelenethez. És azt gondolom, hogy a Coyote-nál az első munkafázistól az utolsóig tényleg az alkotóink nagyon hozzátettek valamit. Én emlékszem arra a napra, amikor befejeztük a filmet, és hogy volt bennünk egy nagyon nagy öröm, hogy ez a film elkészült, mert ezt szerettük volna nagyon hosszú idő óta, de hát tényleg az egyik szemem sírt, a másik nevetett, mert nagyon szomorúság töltött el. Szerintem sokunkat a stúdióban, hogy ez az életszakaszunk, ez befejeződött végeredményben. A mai digitális világban valamit, amit kézzel gyárt az ember, és azt régen papírra, most tabletekre dolgozunk, az egy nagyon személyes történeteket személyes kézi munkával lehet átadni, ami szerintem egyre értékesebb. Tehát az egész film ötlet úgy indult, még a sorozat is, hogy ugye 30-valahány éve járok le a Cseh Tamás-féle indián táborba, és az összes benyomás, ami ott ért, tehát minden nyáron 2 hetet nem voltunk, a természet közelsége, meg ezek az indián történetek, ez inkább egy hangulat volt, és ezt szerettem volna belerakni, és a történet csak tehát a történet nekem másodlagos volt, nekem az volt a fontos, hogy ezt az érzést, amit én ott kaptam, ezt valahogy bele tudjam rakni ebbe a filmbe, és talán az, ami igazán fontos volt. Ő a teremtő, akiről nagyon fontos elmondani, hogy tehát ő nem az Isten, mint a Bibliában, ugye Isten teremti meg az összes létező dolgot, hanem ő egy ilyen kultúrhérosz, és fölötte van a nagy titokzatos, aki nem személyesíthető meg, tehát ő nem lehet ábrázolni, nincs formája, de ő sugallatokat, látomásokat, illetve álmokat küld, és azzal tud ránk hatni, vagy úgy lehet vele kapcsolatba lépni, és ő is álmokat kap, amiket nem mindig ért, de ő egy végrehajtó. És ettől nem is olyan magabiztos, tehát ha teremt valamit, akkor azt nézegeti egy darabig, néha hozzányúl, néha az állatok megkérik, hogy most már teremtsen nekik nőstényeket, akkor azt is teremt, tehát hogy egy ilyen interaktívabb teremtésről van itt szó. Ez az öreg teremtő, és a kacsa az első lény a világon náluk, de sok teremtés történetben van ez így. Azt hiszem a Kalevalában is, mert hogy a kacsa az egyszerre tud a víz alatt létezni, úszni nagyon ügyesen, a vízen, a szárazföldön is eltotyog, meg a levegőbe is, tehát ő köti össze a különböző világokat. Én gyanítom, hogy ezért esett rá a választás a történetben, hogy ő az első lény, aki fölhozza a sarat a tenger mélyéről, és abból a sárból készül utána minden. Azt is fontos talán megemlíteni, hogy ezekben az indián legendákban is először csak víz van, tehát egy nagy vízözön, és ugye ez nagyon sok népnél megvan, és én nagyon gyanítom, hogy ez szóval hogy az emlékezetben megmaradt a nagy olvadás az utolsó jégkorszak után, ugye nagyon vastag jégtakaró volt Észak-Amerikában is, Európában is, és amikor ez elolvadt, viszonylag hirtelen, akkor keletkeztek a nagy tavak Amerikában, és hogy az egy özönvíz, ami valahogy a nép emlékezetében megmaradt. A következőképpen itt van Coyote, aki a címszereplője a történetnek, és ezt a fiatal srácot, aki az első fiú a földön, folyton belerángatja a saját elég gyanús üzelmeibe, és a Coyote meg a fiú természetesen a bölényt elpusztítják, megölik, hogy megegyék. És ebből van konfliktus. Coyote minden népnél, tehát Alaszkától Mexikóig minden népnél hasonló ilyen tréfamester vagy bajkeverő szerepet játszik. A naptánc az indiánok legszentebb szertartása, és eljutottam egy naptáncra, de ott az már kevert volt, tehát ott már több törzsből jelen voltak, meg fehér embereket is meghívtak. Én a Sioux és a Cheyenne dolgokkal vagyok jobban tisztában, de ismerem a fekete lábú varjú. Tehát ez a történet, ez egy varjú teremtés történeten alapszik. Aminek nagyon örültünk mindannyian, hogy
hogy egy rezervátumon vetítették a filmet kis indián gyerekeknek, akiket egy nagyon lelkes nő próbálta a múltjukra tanítani, és ő valahogy megtalált minket, és kérte, hogy vetíthesse a filmet, és le is vetítette, és jól sikerült, és nagyon tetszett nekik, és ők küldtek egy mesét, egy fekete lábú mesét arról a rezervátumról, ami nagyon jó mese, és mondták, hogy ezt is csináljuk már meg. Remélem egyszer meg tudjuk. Szóval ez például nagyon jó volt.